It's a really good drone shot, a very nice drone shot. Got a nice camera on a nice drone, a super good drone. It's a really good drone. It's a really good drone. You should buy it now. Sziasztok! Eltelt egy újabb év, úgyhogy megrendezzük a Reptárral közösen a 6. dróndét itt Szolnokon. Hát mondhatnám, hogy az évekhez hasonlóan szokásos kánikula várható, úgyhogy kíváncsi vagyok, mennyien lesznek a rendezvényen. Na de nem is szeretnék erről túl sokat beszélni, menjünk és nézzünk körbe, hogy kik jöttek el most erre a rendezvényre, mint kiállító, mint pedig vendégek.
Köszöntünk mindenkit az immár 6. Drón Day. Something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club.
pilótának, résztvevőnek tapsot, igen, azt is, aki tudja, bemutató, az RC-helisek hihetetlen rohamozzák meg őket a standon, kérdezzenek, válaszolnak, kérdezzenek, vegyenek. Nagyon szépen köszönjük Katalin András úrnak az összes helikopter, mindösszes helikopter a levegőben című performanszát. Így a nap végén szeretném megköszönni minden kiállítónak és a reptárnak is, hogy biztosították a mai napot. Nem volt könnyű dolgunk, nagyjából 40 fok volt itt Szolnokon, és idekint a betonnon ez még komolyabban érződött. Egy kicsit lengedezett a szél, ami nem befolyásolta a drónok repülését. Volt párakapu, illetve pára robotunk is itt az XAG jó voltából. Úgyhogy remélem azért jól éreztétek magatokat. Aki nem tudott eljönni, vagy nem mert elindulni a brutális kánikula miatt, az remélem, hogy annak a videó hangulata valamit átadott a rendezvényből. Találkozunk szerintem jövőre is. Tényleg még egyszer köszönet az összes kiállítónak, az összes vendégnek, akik rászánták magukat, hogy ebben a kánikulában velünk töltsék ezt a napot. Hype, kis csengő, aztán hamarosan jönnek a dróntesztek. Na, sziasztok!